Szikrázó napsütéssel és 30 fok körüli csúcsértékekkel beköszöntött a napokban az igazi nyári időjárás. A hirtelen jött meleg a mentőknek is több munkát ad. A hétvégén ez mintegy 10%-os feladatnövekedés jelentett, de tartósabb kánikula időszakban akár 30-40% is lehet ez a szám. Hőségriadó idején ezért minden mentőállomás, minden mentőegysége teljes kapacitással működik, hogy mi hamarabb kiérjenek a rosszul lévőkhöz. Az érintettek köre nagyjából behatárolható. Gyakorlatilag a két fő korcsoport az a gyermekek, a kiskorúak, illetve az idősek. A gyermekek kapcsán ugye főleg a balesetek, a nyári balesetek, vízi balesetek, hőszúrás, vagy napsütés, hőguta, illetve leégéses sérülések, ezek azok, amikor ilyenkor vezető kórokot jelentenek. Időskorban pedig ugye a szívérrendszeri betegségben szenvedők, krónikus betegségben szenvedők, ezt a melegebb, füllettebb nyári kánikulás napokat sokkal jobban élik meg, jobban megterheli a szervezetüket, és náluk is a hőkimerülés az, amely egy néhány napos kánikulai időszakban, vagy időszak alatt nagyobb számban jelentkezik. Nem csak a mentők, a házi orvosok is nagyobb odafigyelést kérnek a lakosságtól ebben az időszakban. Ne tartózkodjanak a tűző napon, a lehető legkevesebb fizikai munkát végezzék, illetve nagyon fontos a megfelelő minőségű és mennyiségű folyamatos folyadékpótlás, ne várja meg senki, amíg szomjas lesz. Egy átlagos felnőtt napi folyadék igénye ilyenkor a 2,5-3 litert is elérheti. A napon fizikai munkát végzőké ennek duplája is lehet, de a gyerekeknek is a szokásos mennyiség másfél-kétszeresét kell bevinni a szervezetbe. A hőkimerülés rosszul lét tüneteit fontos már az elején észrevenni magunkon, könnyen komolyabbra fordulhat ugyanis a helyzet. Szerintem mindenki érzi magán, hogy azért ilyenkor jóval fáradékonyabb, jóval ingellékenyebb lehet, de ugye ami már ténylegesen arra utal, hogy valamiféle hőháztartás zavar, hőguta napszúrás van, azok ugye általában a fejfájás, a nagyon komoly koncentrációzavar, súlyosabb esetben ugye hányás, eszméletvesztés is előfordulhat. Ilyenkor ugye nyilván azonnal orvoshoz kell fordulni, vagy hogyha ilyen embert látunk, akkor rögtön mentőt kell hívni hozzájuk. A következő napokban az előrejelzések szerint még melegebb lesz, a középhőmérséklet 27 fok felett alakul. Ilyenkor már másodfokú riasztást ad ki a meteorológiai szolgálat, ez több megye esetében már meg is történt, péntekre pedig már narancssárga lesz az egész ország. Egyelőre a szombat tűnik a legforróbb napnak, túlnyomóan napos idő várható kevés gomoly és fátyol felhővel, jelentős csapadék nem lesz, csak egy-egy zápor zivatar alakulhat ki.